Tudjátok, nem akartam főiskolára menni, viszont imádtam tornászni, és kellettem a főiskolai csapatban. Ma is gratulálok az olimpiai eredményekhez, fantasztikus, hogy milyen sportolóink vannak. De amit még hallottam a hírekben, az kivette nálam a biztosítékot, hogy tőlünk nyugatra, európai országban 10 éves gyerekeknek szexuális felvilágosítást tartanak. Hát én nem is értem ezt az értelmetlen nyomulást, és ha valakinek van valami értelmes válasza erre, miért tanultunk akkor mi pedagógiát, neveléstudományt, éveken keresztül pszichológiát, fejlődés lélektant? Nagyon jó tanáraink voltak, tényleg akkor fiatalon átgondoltuk, hogy mit, miért szabad mondani a gyerekeknek. Szóval legyetek szívesek kommentbe akkor megírni, ha van értelmes válaszotok erre.